Sziasztok, üdv mindenkinek! Folytatom a Factoriót, és ebben a részben ugye én már kicsit előre gondoltam, hogy milyen feladatok teendők lennének. És az egyik ugye egy gyártósor, amit meg akarok építeni. Ez a gyártósor ugye nekem holmikat, cuccokat fog gyártani, tehát nem az üvegcsét gyártja majd, hanem olyat, amiben lehet majd építkezni, kicsit majd gyorsabban tudok haladni a játékban. Így ez a manipulátorokat, szallagot, meg körülbelül olyan 20 holmit tud majd gyártani. Főleg ugye a gépiskatornyot meg a lőszert is gyártja, úgyhogy az nagyon hasznos lesz. És ha ez megvan, akkor valószínűleg egy árambővítést fogok intézni, mert ha az a gyártósor felpörög, akkor nagyon kevés lesz az áram. Éppen így is most csak elég. Úgyhogy itt ezen az oldalon lesz egy árambővítés. És akkor utána nekiállok itt felül. Most már tényleg teljesen beépítem bányákkal ezeket a kis lelőhelyeket. Tehát ezt a részt, szenet, ezt a vasércet és a követ, amit itt van felül, azt mind be akarom építeni bányákkal, és akkor amit ki lehet ebből hozni, azt ki akarom hozni. És ez mind megvan, akkor lesz itt egy kis bogárírtás itt felül, mert itt az olajon pont van egy kis fészek, ezt ki kell szedni, meg már a légszennyezés is kezd oda eljutni. Illetve ezt a fészket is kiszedem, mert kell ez a vasérc, majd a következő részben, vagy nem tudom még mikor. Ezt beépítem bányával, meg ezt a lentit is meg kéne nézni, ezt is be kéne építeni bányával. És ezeket a fészkeket is kiszedem, tehát ez még mind feladat is teendő. És akkor a bánya kiépítésekre majd mutatok egy blueprintet, nagyon jó kis blueprintem van, nagyon kis hasznos, praktikus, és nagyon szeretem használni, azt majd bemutatom. És akkor a legvégén pedig egy vonatozást szeretnék csinálni, ugyanis ezt a szént, meg a vasat, meg az olajat, azt össze kéne hozni vonatozással. Ugye ide középre be kéne hozni. Úgyhogy ez a feladat, ez a cél. Úgyhogy igazából lesz mit csinálni. Ugye itt van egy halomfa, és most már mivel van gránátom, ezért szépen ezt a gránáttal le tudom takarítani gyorsba, hatékonyan. Ezért jó, hogy már gyártok gránátot is külön. Mert akkor ez nem lesz olyan nagy probléma, hogy a sok fát kézzel letakarítani az elég húzós lenne. Elég a blueprintet megépíteni. Nyilván most ezzel fokozom a szennyezést, vagy hát a légszennyezést. Úgyhogy a védelemre kell majd gondolni, de mivel rámentem a fejlesztéseknél a lőszereknek a sebzésére, illetve a tűzgyorsaságra is, most is egy ilyen fejlesztést csinálok, ezért egész hatékonyak a turetek. Úgyhogy ezzel nem lesz probléma. Meg úgyis intézek egy kis bogárírtást. Úgyhogy a faírtás most bevállalható.
ugye megépítettem a gyártósort, és a vasércet meg a követ elég szépen behúzza. El is fogy itt a végére, ami... Tehát itt nem gyártódik már rendesen vaslemez meg acél, de majd a gyártósorok elkezd majd így feltöltődni. Itt ha végén a cuccok, akkor majd alulra is fog jutni, de azért majd a vasérc bányákat majd bővíteni kell a számukat. Ugye úgy néz ki ez egy gyártósor, hogy itt vannak olyan csövek, és ugye azt szoktam csinálni a ládákra, hogy a ládákra lehet ilyen tárolóhely korlátozást behúzni. Úgyhogy én most behúzom ezt idáig, és akkor a manipulátor meg a gyár nem fogja teljesen telerakni a ládát, és így egy kicsit gazdaságosabb a felhasználása a nyersanyagoknak, ugye a komponenseknek. Ugye itt meg van gőzgép, kazánokat is gyártok, úgyhogy mindenféle klassz cuccot gyárt, így a játék elején ezek mind hasznosak. Itt vannak a manipulátorok, futószallag, a föld alatti, az elosztó, nagyon jó jön. És akkor viszek egy kis géppuska tornyot. Ez a recept még nincs kioldva, ez a gyors szallag, tehát a piros futószallag, azt majd kioldom, a technológia szinten. És akkor itt lentebb gyártódik ilyen közepes villanypózna, akkor ebből is viszek. És fentebb itt még gyártódik némi fal. Egész sok fal van már. És kőtégla, mondjuk a kőtégla nem gyűlik sok, mert ugye elsődlegesen fal készül. De ahogy az a láda megtelik, onnantól kezdve ez a láda fog töltődni. És akkor lesz ilyen kőtégla is. Ugye itt lent vannak ezek a kis lőszerek gyártásban, és itt azt úgy van megoldva, hogy ezeket a sima lőszereket bedobálom ebbe a ládába, és akkor a rendszer pedig lényegében átkraftolja ilyen kis páncéltörő lőszerré. És akkor így van komolyabb lőszer. Ugye ezek a turretek már egyre jobbak, itt oldalt látszik, hogy a sebzés 8 plusz 12,48. De hát, hogy jelentősen növekedett a sebzése a lőszer miatt is, meg a toronynak is. És a tűzgyorsaság is 10 plusz 5, tehát az is fejlesztve lett, és a tűzgyorsaság most lesz még jobban fejlesztve. Úgyhogy ilyenkor ez nagyon hasznos lesz. Tehát a bogarakat nagyon könnyen szét tudja lőni akár egy géppuska torony, úgyhogy a védelem az egész jó. Illetve ami még érdekes, ez a gyártósoron most nagyon jól fog látszódni, megmutatom. Van ezen a kemencéken, illetve a manipulátorokon ilyen kis logikai hálózat. Ugye ezt az első részben bemutattam kicsit így alaposabban. Ugye az azt csinálja az a logikai hálózat, hogy csak a futószallagra pufferelnek a kemencék, meg a manipulátorok. És most látható, hogy nem működnek, és ez nem azért nem működik, mert tele van a kemence, hanem a kemence ugye üres. Mind üres. Mert a szallagok, tehát a manipulátorok csak a szallagot töltik. Hogyha most jövök és leszedem a vaslemezt, akkor ők egyből bekapcsolnak, és egyből pakolni kezdenek. De ahogy telítődik a szallag, akkor egyből leállnak. Tehát le fognak kapcsolni. És ez azért jó, mert így a kemencék sokkal gazdaságosabban, sokkal spórolósabban bánnak a vasérckészlettel. Ugye le is álltak szépen. És így jobb eséllyel több vasérc jut lentre bele is. Tehát így sokkal spórolósabb, gazdaságosabb. Tehát lényegében ez a rendszer így optimalizál. Úgyhogy ez is tök jó kis rendszer. És hát az az igazság, hogy ideje lenne az áramon bővíteni. Ugyanis mondtam, hogy eléggé nagy a fogyasztásunk. Ugye azért az a gyártósor most felpörgött. 30 megawattot kéne csinálni. Úgyhogy most nekiállok és ezt megépítem itt.
Kicsit leörült itt a szén, mert ugye még a villanyt is kicsit átkötöttem, hogy jobban nézzen ki. De mindjárt jön a szén, és akkor felpörögnek itt a kazánok. De akkor erre mindenképpen most itt egyből bővítek, ugyanis kevés a szén. Már most kevés. De elsőnek ezeket a turreteket arrébb kéne tenni. Közel hamar, ugyanis innen jöhet támadás. Mert itt nem messze van egy fészek. És de jó, hogy pont most jönnek. Pont most jönnek. Na ezt mondtam, hogy a fizikai sebzésünk igen erős lett a fejlesztéseknek köszönhetően, tehát elég könnyen le lesznek darálva, szerencsére. Úgyhogy igazából a gogaraktól nem kell tartani. És mivel úgyis a bányákat fogom most építeni és bővíteni, ezért most meg tudom mutatni ezt a blueprintet, amit szoktam használni. Ugye nekem bányákhoz is van egy könyvtáram. Egy csomó tervet csináltam, de ennek a nagy részét nem használom, úgyhogy ebből majd fogok selejtezni, vagy frissítem. És általában ezt a felső sort szoktam használni. Úgy néz ki ez, hogy ugye egy egyik leghatékonyabb megoldás az az, hogy középen van elhelyezve egy villanyoszlop, és a futószalag az alatta átbukik. És ennek vannak ilyen tier 2-es verziója, úgy neveztem el, hogy tier 1, tier 2, tier 3, mert ugye itt meg már az express szallag van. És akkor van egy olyan verzió is, hogy közepes villanypóznát használok, és akkor ez több bányát lefed. De mivel most bejött a játékban a minőségi modul, ez most megkavart mindent. Úgyhogy ezek ilyen régi tervek csak. Most ezt a tervet fogom használni, ez egy alapterv. És ami még érdekes a tervekben, minden blueprintben, hogy mindenhez lehet hozzá ilyen rácsozást hozzárendelni. Ami azt jelenti, hogy maga a pálya ilyenkor fel van ruházva ilyen rácsozással. És ehhez a rácsozáshoz akar igazodni a blueprint. Tehát amikor én le akarom tenni, mindig ehhez a virtuális rácsozáshoz igazodik, és azt szerint pakolod le. Ez azért jó, mert nagyon gyors és egyszerűen tudsz egy blueprintet lepakolgatni, és nem kell tökölni azzal, hogy most pontosan rakod a másikhoz meg ilyenek, mert sokszor látok ilyeneket. Pedig erre van megoldás. És én úgy szoktam beállítani a blueprinteket, hogy én relatívre állítom, mert olyankor ezt teljesen szabadon tudod lerakni, viszont a rácsozás az akkor jön elő benne, ugye ezt a terv is erre a blueprintre épül, amikor én hosszan nyomom. Tehát hosszan nyomom az egeret, és akkor teszi rácsozásba le. Így. És lényegében így működik egy ilyen rácsozásos blueprint terv. Ugye, és ezt nem csak a bányákra lehet ezt alkalmazni, hanem bármire. És ez a módszert ugye speedrunosok is szokták használni, mert nagyon gyorsra és egyszerűvé teszi a terveknek a lepakolását. Úgyhogy én szeretem és szoktam alkalmazni. Csak annyi, hogy úgy kell megtervezni a blueprinteket, hogy maga a tervek azok illeszkedjenek egymáshoz. És akkor beigazítasz rajta egy rácsozást, és akkor nagyon gyorsan, folyamatos egérnyomással csak így húzva lepakolod. És így hip-hop kis blueprintből akár egy hosszabb
jól megtervezett gyártósort is le lehet pakolni, vagy ezeket a telléreket ugye hip-hop be lehet építeni. Ugyanis ez főleg az építkezést gyorsítja föl. De most nem a legszebb lett itt ez, de most csak így jött ki. A lényeg az, hogy összehúztam itt a futószalagokat 4-ről 2-es balanszerrel. Mert ugye több szénre lesz most már szükség. Ugye a gyártósor is igen sok szenet megeszik, meg az áram előállítás is. Úgyhogy most majd 2 szallagon húzzam a szenet. De még ez is elég határeset, hogy elég. Majd meglátjuk. És akkor lényegében most kiépítem az összes bányát még, amit lehet. Hát itt ezen a részen már nagyjából megvan. Itt kéne még kiépíteni. Ezeket most már megszüntettem, mert tényleg már nem kell. És akkor itt is alkalmazom ezt a blueprintet, én nagyon szeretem ilyen rácsozásban építkezni. Úgyhogy csak így lehúzom, és gyönyörűen bepakolja oda, ahova kell. Ugye követve a tervet. Így, és akkor csak meg kell építeni. Ha lennének drónok, akkor ugye már ezt még a drónok is megépítenék egyből. De még sajnos ott nem tartok. Most nem sokára kifejlesztem a vasutat, és akkor elsőképpen én inkább a vasútra mennék rá. Aztán utána rámegyek szerintem a drónokra. Ez nagyon hasznos lesz, és utána már tényleg szinte csak blueprintből lesz építkezve, és hát nem az egész, hanem így nagyjából. Mert ugye onnantól kezdve lényegében eljutok arra az automatizációs szintre, hogy az építést is ugye automatikusan lehet tenni. Ugye meg a bázis alapértelmezetten érdemes blueprintből csinálni, meg automatikusan csinálni az építkezést. Mert egy idő után olyan nagy lesz a bázis, meg a gyárat, hogy te magad nem fogod tudni minden pontját építeni, tervezni, meg javítani, igazítani. Muszáj vagy drónokra támaszkodni. Na, szerintem ezt a fészket megnézem először, és utána ezt a felsőt is kiszedem. A lenti még annyira nem gáz, mert ők még így nyugiba vannak. Ez a kettő viszont húzza az evolúciót, mert benne vannak a szennyezésbe. Bár ez egy olyan dolog, hogy most én elmegyek, kiírtam őket, maga a fészek írtás is fokozza az evolúciós előrehaladást, úgyhogy majdnem mindegy.
Szigorúan véve így már jó nekünk. Az egy kukac még ott van. Ott már volt egy nagyobb bogár. Ezek még kicsik amúgy. De még a nagyobb bogarat is elég könnyen ki tudtam szedni. Úgyhogy az az igazság, hogy technológiai szinten nagyon jól állok. Ugyanis van az a szint, amikor az evolúció, ha megelőz, ugye, akkor, és tele vagy maradva a hadi kutatásokkal, akkor van az a szint, amikor egyszerűen a bogarakkal nem győzöl mit kezdeni. Mert nagyon nehezen tudod őket megölni. Úgyhogy ez is egy olyan dolog, hogy erre is figyelni kell. Erre is például szerintem sokan nem figyelnek, hogy a hadászat ez nagyon fontos. A technológiai szintje, hogy az meglegyen, folyamatosan fejlődjél, mert a bogarak is fejlődnek. És ha a bogarak folyamatosan fejlődnek, akkor egyre többen, és egyre nagyobbak és egyre erősebb bogarak jönnek. Egyre több a HP-juk, és így te lemaradsz technológiai szinten, meg akár gyártás szempontból is, ha lemaradsz, akkor konkrétan el lehet cseszni az egész mentést, a játékot, mert onnantól kezdve már nem tudsz mit csinálni. Úgyhogy erre tényleg figyelni kell. De ez csak a fejlesztéseknek köszönhető. Tehát ilyen sokat számít a fejlesztés. Ugye az, hogy tehát ezek megvannak. Ez a 4-es lövedéksebzés, meg a 4-es tűz gyorsaság, és ezt még mindig majd tovább lehet fejleszteni. Hogy ezek is ki vannak oldva, ezek aranyat érnek. Úgyhogy ezt ajánlom mindenkinek, hogyha valakinek nehézségei lennének a bogarakkal. Ugye szoktam olyat látni, hogy a kezdő területet megnöveli, és akkor nincsenek bogarak a játék elején. Azt szerintem az indokolatlan. Indokolatlan, mert amúgy nem nehéz bogarak ellen harcolni. Tehát nincs semmi gond. Ugye, ki lettek tisztítva. Itt fönt már megint lett egy fészek. Úgyhogy majd, hát nem is tudom, ezt még kiírtam akkor. Elmegyek hozzájuk, mert a szennyezés most igencsak beindult az extra bányák miatt, meg minden miatt. Hát itt egy jó adag fészek volt itt, úgyhogy ezt érdemes volt mindenképp kiírtani, mert hosszú távon, ha itt evolúció van fejlődésben, akkor itt elég mennyiségű, tehát elég nagyobb mennyiségű bogarak jöttek volna. Úgyhogy ezt mindenképp hasznos volt kiszedni. Viszont azzal, hogy fészkeket szedtem ki, azzal ugye szintúgy fokozom az evolúciót, tehát szintúgy még gyorsabban fognak majd a bogarak fejlődni. Úgyhogy ez ilyen is dolog sajnos. De az biztos, hogy most egy kicsit a környék meg lett tisztítva. Egész jó. Hát itt van egy kis fészek még itt, de az már nem gáz. Amit még megnézek, hogy erre felfele mi van. Mert arra kiment a szennyeződés, és nem látom, hogy van-e ott valami fészek vagy bármi.
Hát itt is volt egy kis fészek, úgyhogy ezt is kiszedtem. Ilyenkor én vagyok nyeregben, mert a technológiai szintem jóval nagyobb, mint az evolúció, ezért érdemes a technológiát felhúzni előre. És még igazából a géppuskatornyok lerakása se kell. Simán csak oda megyek és szétlövöm őket. Csak arra kell majd ügyelni, hogy így az evolúció, ahogy fejlődik a bogaraknál, ők megerősödnek majd. Úgyhogy nekem is ugyanúgy húzni kell tovább a technológiai szintet a hadászatban, hogy megmaradjon ez az előny, ugye stratégiailag. Na, hát szerintem nagyjából kitisztogattam itt a területet. Egész jó. Itt már azért még vannak lent. De... ez szerintem nem is fészek, vagy igen? Lehet, hogy ez is fészek. Na ezt még kiszedem, ha már úgyis ezt csinálom. És akkor... a többit majd egy következő részben. Mert ez egy nagyobb építkezés lesz. Lényegében vasúti állomásokat szeretnék csinálni. Egy kis vonatot. És akkor megalapoztam az első vasúti hálózaton épülő logisztikát. És ha az megvan, akkor onnantól kezdve el lehet gondolkodni a kicsit komolyabb gyártósorokon. Ugyanis még további üvegcséket kéne gyártani. Azért ugye nagyon kéne most a kék üvegcse, hogy az lenne a következő. És szerintem azzal már lassan el is lehet gondolkodni a rakétasilón, illetve egy rakétakilövésen, tehát ha még a következő részben még nem is, de a negyedik részben már szerintem a rakétakilövés akár előfordulhat. Itt is volt egy jó adag fészek. Ezt is érdemes kiszedni minél előbb, mert hosszú távon itt sok bogár jöhet. És a sok nagy bogár az nem szerencsés. Na, szerintem most ez ennyi elég, és pont meg is van a vasút. Még ezt mindenképp kell hozzá. És ez szerintem most megy elegendő, egész jó lett a környék, tiszta lett. Bogármentes lett. Úgyhogy szerintem ebben a részben most ennyi fog beleférni. A következő részben mondom, vasutazás lesz, vonatozás lesz. Ezt a szenet fogom beépíteni bányákkal, ezt a vasércest. Itt egy kis olaj van, tehát ehhez húzok egy ilyen kis vasúti hálózatot. Egyelőre ez a 3. De itt van egy kis kő, ez is majd nagyon hasznos lesz. Úgyhogy ez a rész, ez most ennyi lesz. És akkor a következő részben főleg vonatozással szeretnék foglalkozni. Nem tudom, hogy még lesz-e más is, majd azt meglátjuk. És akkor szerintem nem csak ilyen alapvonatozást szeretnék megcsinálni, hanem egy kicsit haladóbb szintre is viszem a dolgot. És szerintem kombinátorozást is viszek a vonatozásba, ami lényegében a trail limittel fog foglalkozni, tehát ilyen dinamikus trail limit lesz mögötte. Hát lényegében a kombinátorok fognak menetrendet vezérelni. Úgyhogy szerintem egész érdekes, izgalmas lehet sokaknak, főleg kezdőknek. De ez majd csak a következő részben, úgyhogy legyetek itt legközelebb is. Sziasztok!